hogy elmentünk vásárolni szombaton, jövünk haza, és kenyérillat, kávéillat. A kenyérsütő nem volt bekapcsolva, mert soha nem hagyom itt. Vagy éjszaka fölkeltem, kimentem a mosdóba, mentem a konyhába vizet inni, pipaszag. Senki nem dohányzik az egész lakásban, meg hát pipázni főleg nem pipázik. Úgyhogy, és először nem mertem mondani magam, hát az is annyi kényeséget beszélek, hogy hát mit tudom én, hogy ilyeneket érzek, de aztán mikor már hallottuk ezekről a szellemi dolgokról is a tévében, akkor ugye az volt, hogy hát biztos, most már én is látok valamit, vagy hát érzek. Aztán úgy derült, mondom senkinek, figyelj, te is érzed, először nem érzed. Fú, te, én is érzem. És végül, sőt, mi több, még a fürdőszobában volt még egy szellem, bocsi, hogy szabadba vágok, és ami után elmentél a házszentelés után, akkor jöttem arra rá, hogy én imádok forró vízbe fürdeni, végén fekszek. Nagyon sokáig. És hát nagyon-nagyon sokáig. És a víz még forró volt, és a fölöttem meg ilyen hideg sugallatot. És utána, amikor mondtad, hogy ott a sarokban volt a szellem, akkor jöttem rá, hogy ez az lehet. Mert addig, ez, hát lehet, hogy kívül hűvösebb van, vagy valamelyik ajtó éppen ablak nyitva volt, és azért jött a sugarat, aztán közben nem, hanem ezért. Én a fürdőszobában éreztem, de nagyon sok olyan eset volt, hogy amikor mentem borotválkozni, vagy éppességen, olyan óvatosan nyúltam már mindenhez, hogy nem voltam magamban biztos, hogy biztos ügyetlen vagyok, vagy bár. De volt, amikor direkt megfigyeltem, nem értem hozzá, és lemúlt, borotva hat, vagy ilyen hasonló dolgokra. Most engem, meg a space. Engem a szobában különösebben nem érzékeltem, de itt a két helyiségben igen. Erika is említetted szintén, hogy a konyhában nem egyszerűen leesik, hanem nem, a kiütnék a kezedből. Hogy fogtam. Sütöttem, fogtam a tejfölt, és hogy bele akarom tenni a tálba, borítottam a tejfölt, és egyszer csak így szépen le a földre. Hát mondom, ez nem sem. És biztos, hogy nem, vagy ahogy fogtam, és egyenesen tartottam valamit, egyenesen, normálisan fogom a poharat, és akkor borul ki belőle. Olá. Szint az teljesen, úgyhogy éjszaka nyugodtan megyek a konyhába, és nem érzek semmit se. Úgyhogy az nagyon sok. Van még egy olyan észrevétel, ami mondjuk ezeket a finomabb rezgéseket a terike jobban föl tudja fogni. Én egy személyes tapasztalattal, tehát itt a szemben lévő egy idős néni alakik itt, hát idősem nagyon öreg néni már, az ismerte azokat, akik itt ebben a házban laktak. Nagyon jól ismert, és amikor mi ide költöztünk, elkezdtük bontani a házat. 10 évig az engem úgy gyűlölt, hogy valami, ezt az utcára kiléptem egyszerűen, szitkokat szúrta rám, meg mindent, ami csak lehetett, és most ez év tavaszán. Tehát mondom, 10 éven keresztül egyszerűen nem bírtam tőle megmaradni. Hallott, vagy éreztem, hogy valamit ő mondani akar nekem, mondani akar, kínálok, mert nem beszélt, nem voltunk beszélni, viszont oda megyek, megkérdezem, hogy mit akar. Úgy képzeljétek el, hogy megfogta a kezemet, és azt Drága Sándor, ne haragudj. Na most én ezt összefüggésbe tudom hozni azzal, hogy őt talán ez a szellem motiválta a gyűlöletre, hogy én hozzányúltam ehhez a házhoz, meg bármi, és most, hogy a szellem elment, annak a viselkedése teljes, pedig olyan gyűlölködős asszony volt, hogy ilyet én még életem nem láttam. És mondom, oda jött hozzám, és megfogta a kezem. Szerintem ez egy olyan, hogy... Mert mondjuk, én nem tudom talán olyan film érzéseket, vagy rezgéseket a terike, de ez egy kézzelfogható dolog. A másik pedig az unokáim, szóval. A két unokám az olyan, hogy itt törtek, úsztak mindig a két vár, mind a tűzvég, szóval aranyosak, szépek, meg ugye nem baj, hogy egy kicsit rosszak, én is azt mondom, ne, másszon a fára, csak törtek, úsztak, borogattak, cirkuszoltak, és a házszentelés után mintha kicserélték. Nagyon szeretnek is ide jönni, és hát... Nagyon, meg azt mondja a nagyobbik lányodokán, hogy mama, itt nem kell félni, ugye, mert itt nem lesznek szellemek. Éjszaka nem kell félni, nem lesznek szellemek, mondom, itt nem. Náluk vannak még vajon? Van. Biztos. És van, ott katasztrófa. Nagyon nagy. Két és fél éves kis unokámmal lent voltunk a Tiszán, és egy pici kis házba megfürdettem, és utána mondta, hogy mama, én kinézhetek az ablakon? Hát persze, nézi, felhúzza a függönyt, kinéz, és azt mondja, hogy szegény bácsi nem tud bejönni. Kinézek én is, nem látok ott senkit. Megint csak mondja, szegény bácsi nem tud bejönni.
Mondom, hogy nem nincs ott semmi. És utána mondja, a két bácsi nem tud bejönni. És akkor esett le, hogy ahogy ugye mondtátok is, hogy a kisgyerekek látják a szellemeket, hogy biztos ott a telken, és utána Sanyival meg is beszéltük, hogy gondoljuk, hogy ki lehetett az. Én be tudnám ezt azonosítani, úgyhogy ez az öreg ember, ez valamikor a TSZ-be dolgozott, és övéké volt ez az egész tulajdon. És ő nem bírta elviselni, hogy mi ott vagyunk, és mikor meghalt az öreg, utána nekem nem volt nyugtamutatás. Nem volt, akármikor mentem a telekre, nem volt nyugtam. Volt, amikor sírva görcsöt kaptam. Komolyan mondom. Egyszerűen éreztem azt, hogy az öregnek a szelleme valahogy engem bánt. Úgy gondolom, hogy ezzel tartozom. És a gyerekek látták ezt a bácsit. Pici a két és fél. És ugyanolyan formában mondta, mint ahogy én ugye, és mindig egy lehajtott fejjel, ilyen öreg ember mondjára jött, és mindig megállt a kapuba, és jött be akart jönni.